Üdvözlök mindenkit! Ez most a 2021-es info videónk a Yu-Gi-Oh! Sorozattal kapcsolatban. Ugye sok kérdés merült fel mostanában, főleg a 15. rész után, aminek a végén ugye kiírtam, hogy a 16. résszel fejeződik be a sorozat. És ugye sokan nyitottak, hogy most akkor vége van, vagy most akkor nincs vége, most mi van, mert a roadmap-en meg ugye ki volt írva, hogy lesz majd még egy mozifilm, szóval emiatt csináltam ezt a videót, hogy kicsit akkor helyre rakjam a dolgokat. Tehát ami ott volt az igaz, tehát a 16. résszel most tényleg, tehát végleg szeretném befejezni a sorozatot, tehát ez lesz a vége, most ez a Link Wars, a Revenge of the Sacred Beast és akkor a Battle Royale Tournament, ez a három lesz most, ez egy ilyen záró évad igazából a sorozathoz, és most ez tehát be is fejeződik, tehát ez most a vége lesz. De senki ne jegye meg, ez nem jelenti azt, hogy a Yu-Gi-Oh! Sorozat véget. Most akkor ugye kérdeztétek, hogy most Tamás, most azt mondtad befejeződik, de akkor mégse fejeződik be, akkor most mi van? Na, szóval. Tehát a sorozat az befejeződik, tehát ez lesz a záró rész. Viszont van egy másik tervem, az pedig az első 6 részből fogok csinálni 2 mozifilmet. Ez végül is ilyen reboot mozifilm, tehát úgy lesz, hogy az első, második és a harmadik résznek a történetéből lesz egy új mozifilm. Nem ugyanaz lesz, a sztori az hasonló lesz, annyi, hogy kicsit ki lesz bővítve. Tehát most ugye tudjátok, hogy az RLDS, ugye a Larionéknak, a Leheléknek a sorozata ugye nagyon összefügg a miénkkel. Viszont ők később kezdték el, ezért pár dolog így most furán jött ki utólag, ezért tehát ebben a mozifilmben benne lesznek ő is. Tehát a Lehellel lévő párbajom, ami az ő részük, amivel az ő sorozatuk kezdődött, az ugyanúgy benne lesz a miénkben is, tehát ebben a mozifilm verzióban, tehát őket is beleírtam, ők is benne lesznek. Tehát annyiban lesz újabb, hogy magák a párbajok majdnem ugyanazok lesznek, tehát az ilyen Tamás vs Zoli, ugye a Sliferér, az Obeliskért, ugye ott volt a Bence vs Obi is, ugye akkor Alexandernél lesz a Rá, tehát ezek a párbajok megmaradnak. Viszont annyi lesz most az újítás, hogy ezeket a párbajokat modern lapokkal játsszuk. Tehát Tamásnak ugye Dragoniti paklia volt, az új Dragoniti lapok benne vannak, viszont amit fontos megjegyeznünk, hogy nem lesznek benne linkek. Tehát időrendbe tartani fogjuk, tehát ebben az időben ugye még csak szinkroidézés volt, meg később jött ugye a Zixir idézés, de magában a sorozatban, tehát ebben a mozifilmben használjuk az új lapokat, az új supportokat például, amik kijöttek, viszont csak a szinkrókat. Tehát nem lesz benne link idézés, nem lesz benne pendulum idézés, tehát ezek nem lesznek benne, hogy azért valamilyen szinten korhű maradjon, de mégis azért modernebbek legyenek a párbajok, tehát mégis azok a régi lapok, tehát kicsit pörgősebb legyen az egész. A sorozat, tehát a mozifilm nagyját én fogom írni a párbajokat, ugye én írtam például most ebbe a 15. részben az összeset, tehát ezek inkább ilyen pörgősebbek, akciódúsabbak, hamar lemennek a párbajok, viszont van ugye Smirko, aki ugye szintén velünk együtt dolgozik, őt meg tudtam kérni, hogy írjon meg párbajokat, mert ő nagyon ilyen animésre írja meg, tehát jó, hosszú párbaj, nagyon sok húzás van benne, nagy visszavágások, visszatérések, csak ugye hosszúak, és ilyenből összerakni, ugye a Link Force-ba ő írt azt hiszem 5 duelt, tehát ugye abban azért ilyen jó hosszú párbajok voltak. Ugye abban én írtam az Oli párbaját, ami igazából 2 körös volt, gyors és akciós, meg a végén a Bence, Tamás vs Darkness, azt is én írtam, mert az is ilyen, tehát azt mindenképpen én akartam, de sokszor meg szoktam őt is bízni, hogy írjon meg párbajokat, mert nagyon jól csinálja, nagyon jókat ír. Na, csak arra akartam kifutatni, hogy például az Oli vs Tamás, ugye a Cypheres, amit majd most fogtok látni, tehát a következő projekt, ami februárban jön, az igazából pont erre lesz jó, hogy meglátjátok, hogy képzeltem el ezt a reboot movie-t. Azt már az alapján csináltuk, tehát úgy fogjátok majd látni a párbajt az új lapokkal, szinkroidézés lesz csak benne, ugye, ami idézési forma, vagy fúzióidézés, meglátjuk, hogy tetszik nektek, így fog kinézni majd a mozifilm is. A második mozifilm, ugye az majd később fog jönni, az pedig a 4., 5., 6. rész fogja feldolgozni, ez a Shadow Tournament, ugye amikor Tamás gonosz, és ugye őt akarják a többiek visszatéríteni, vagy legyőzni. Amit az előbb ugye még mondani akartam, hogy például új dueleket is írok bele, tehát nem csak azok lesznek, amiket eddig láttatok. Az egyik, amit szerintem nagyon sokan fogtok örülni, azt elspoilerzem előre, mivel ugye a sztori ki lesz bővítve, ezért ugye, mint tudjuk, a 10. részből ugye Armetil, ugye Darkness fivére, de eddig nem volt róla szó, ezért őt bele fogom írni ebbe a reboot mozifilmbe, hogy kicsit azért, tehát ő már ott volt, csak ugye nem tudtunk róla. És majdnem a legelső duel a mozifilmből, azt tudjátok mi lesz? Darkness és Armetil fognak párbajozni, hogy eldöntsék, hogy kinek a terve a jobb, hogy mivel hódítsák meg a világot. Tehát lesz benne egy istenkártyát, Darkness használ mind a 3 istenkártyát, versus Armetil, ugye a 3 Sacred Beast-tel. Tehát lesz egy istenkártya vs Sacred Beast. Remélem azt tetszeni fog nektek, mert nagyon beteg lesz. Tehát ezek a terveim. Tehát most ebben az évben, ugye akkor februárban jön a Versus Lifer, tehát ugye a Zolis párban, amiben meglátjátok, hogy fog működni ez a dolog. Amúgy mivel 10 éve kezdtük a sorozatot, ez lesz az ilyen 10 years anniversary videó. Utána jön majd, hát ha jól számolom, akkor tavasz végén, nyár elején, tehát azt, hogy én májust írtam, akkor fog jönni a 16. rész, amiben befejeződik a sorozat, a Battle Royale Tournament. Nagyon beteg párbajok lesznek.
az utolsó párban olyan lesz, amiért még eddig nem láttatok. Annyira beteg, annyira hosszú, szerintem az meg fogja koronázni az egész sorozatot, nem akarom túl hype-olni, de nagyon, a vége annak a résznek az nagyon-nagyon durva lesz. Utána lesz a mozifilm, ugye rá fogunk állni erre, amit mondtam, ez a reboot mozifilm. Úgy fogom írni, hogy a Battle of the God Cards, tehát az istenkártyák harca, hiszen ugye a 3 istenkártyát fejezzük meg benne. Ez fog érkezni, akkor hát még nem tudom, hogy kerül, nyár végére nagyjából, nyár vége, és akkor év végére, tehát azzal szeretném befejezni az évet, az pedig lenne ez a Shadow Tournament, tehát a 4., 5., 6. résznek az újrafeldolgozás ugye egy mozifilmé, és ahogy mondtam, tehát ettől függetlenül nem ér véget a sorozat, mert ilyen speciál részek lesznek. A Rush Duel, például nagyon tetszett nektek a Rush Duel-es rész, azt még lehet, hogy fogom bővíteni majd akkor új párbajokkal, meg mindig, ha kijön mondjuk egy olyan pakli, ami megtetszik, nem fog bele új részt csinálni, csak lesz egy ilyen duel, tehát mondjuk Bence játszik mondjuk nem tudom, Tamás ellen, vagy BZ, Alexander ellen, tehát ezeket majd így lehet kombozni, ilyenek lesznek mindig, de maga a fő sorozatnak a fő sztori az a 16. résszel fog véget érni. Igazából ezt akartam elmondani, tehát ezek voltak a fontos dolgok, amiket mindenképpen meg akartam osztani, és akkor várlak titeket a Versus Lifer ugye új feldolgozásában, ami februárban jön. Legyetek jók, reméljük ez az év azért jobb lesz, mint az előző.